rajzolt. Te Zsuzsa néni, látod, hogy a Anna Maria munkája milyen? Jó, Zsuzsa néni, ide néz. Nézd már, Zsuzsa néni. Azt meg én rajzoltam. Tökre én rajzoltam azt. Szabad egy kis utat, hogy meg legyen örökítve? Apák. Lehet többet van, egy apák. Bocsáss meg egy Itt a pisztol apukának nem kell, akkor oda a Jó. Gyere,